Sziasztok! Ebben a videóban a Zártszelvény ívelőmnek a méreteit szeretném bemutatni. Egy kedves kommentelőm kért meg rá, hogy írjam már le a méreteit, de hát olyan hosszúra sikerülne a válaszom, hogy inkább csinálok róla egy videót. Annyit előjáróban el szeretnénk mondani, hogy ez nem az én ötletem, én is a YouTube-ról szedtem. Próbáltam azt lemásolni, majd a linket be fogom tenni a videó alá, hogyha meg szeretnétek nézni azt a videót, onnan másoltam ezt a zártszelvény ívelőt. Nem csak zártszelvényt lehet vele ívelni, hanem négyzetacélt vagy lapos acélt is. Legolcsóbb csapágyakat vettem meg hozzá, meg a legolcsóbb olajemelőt. Úgyhogy kezdődjön a videó.